nagyon sok szeretettel köszöntöm a jelenlévőket, a versmondó, szereplő gyerekeket, a felkészítő tanárokat, a zsűrit és a kedves szülőket, akik elkísérték a gyerekeket. 1964 óta József Attila születésnapján, április 11-én ünnepeljük a Magyar Költészet napját. Ebből az alkalomból minden évben irodalmi előadóestekkel, könyvbemutatókkal, költőtalálkozókkal és versenyekkel tisztelegnek a magyar líra előtt. A rendezvényeken klasszikus és kortárs költők versei egyaránt szerepelnek. Gyakran diákok, vagy éppen ma is élő szerzők tolmácsolják a költeményeket. 1998-ban a költészet napját 14 költő úgy ünnepelte, hogy közösen írtak egy szonetkoszorút. A szonetkoszorú ugyanis 14 szonetből áll. Noha a költészet napját József Attila születéséhez kötjük, április 11-én született Márai Sándor is 1900-ban. És még egy fontos dátumot mondok nektek, gyerekek, Vörös Sándor emlékév van 2013-ban, ugyanis 100 éve született Vörös Sándor. Az író születésének évfordulója alkalmával Szombathelyen nagyon sok rendezvény lesz, mi pedig úgy emlékezzünk meg Vörös Sándorról, hogy a kötelező versünket az ő verses kötetéből választottuk. Egy kötelező verssel kellett tehát készülnötök, és egy szabadon választott versen, és a mai délutánnak még az a különlegessége, hogy nem csak versmondó versenyt tartunk ma, hanem prózamondó versenyt is. Szeretném bemutatni nektek a zsűri tagjait, akik majd fogják figyelni a ti produkciótokat, és ők hozzák meg majd a döntést. Szeretettel köszöntöm Bodáné Nagy Mártit, a könyvtár vezetőjét, Márti nénit. Szászné Mokran Beátát, aki a szülőnek, és is Koncsák Istvánt, és az iskola részéről pedig Lónai Sándorné Elzsike nénit. A verseny menete a következő lesz. Először a versmondók fognak nekünk szép perceket szerezni, azután pedig a prózamondók. Legelőször névsort szeretnék olvasni, hogy itt van-e mindenki, aki feliratkozott. 5. A-ból Kiskó Zsolt. Nem jött el? Jó. Hát van a menet közben megérkezik. Komáromi Nikolett. Kovács Anita. Kovács Kinga. Kovács Kinga van? Nincs. Hát ha megérkezik, majd menet közben. Tokár Marianna. Jó. 5. B-osztályból Hajdú Harmad. Tóth Bera Lívia. Stefáni Vivien. Nincs Vivien? Tóth Tamara. Jó. Vaszkó Dóri. Jó. 6. A-osztályból Melis Zsuzsanna. Petrovszki Zoltán. Jó. 6. B-osztályból Arnóczki Martin. Balatoni Kinga. Porcsák András. Kohut Dávid. Itt van Dávid? Nincs még? Hallagi Adrián. Uhján Martin. Jó. 7. A-osztályból Balog Andrea. Nincs itt Andi? Ezüstegi Alexandra. Hajdú Krisztián, Porcsák Martin, itt vagyok. Paluska Laura, nincs, Paluska Patrik, itt van? Nincs, Petrovszki Nikolett, jó, Takács Tímea, és Palkó Klaudia, itt van Klaudia? Jó. 8. A-osztályból Kovács Dóra, jó. Nagy Rafaella. Itt vagyok. Jó. 8. Tessék. Jó, megjött Árpi bácsi is. 8. B-osztályból Túri Bernadett. Jó, és 8. B-ből, ja, szintén. Jó, és a 7. B-osztályból, az nem tudom, kimaradt a névsorból, Dankó Marcell, ugye? Jó. Dankó Csani. Csanika itt vagy?
Jó. Korcsó Kiara. Szigeti Virág. Jó. És Hajdú Dunaj. Van-e olyan gyerek, akinek nem mondtam a nevét, és itt van, és szerepelni fog? Jó. Akkor nagyon sok sikert kívánok nektek. A szereplő gyerek ide jöjjön ki, és szépen bátran a közönségnek, a zsűrinek mondja a versét, mert szólítani foglak benneteket. Akkor az 5. káosztályból fogok. Marad a három felemérről. Leulott három felemér, észrevétlen az őszi ágyról. S jött a szél, messzi szél, egy messzi, másik új világba. Elrökült három felemér, az egyik magasba vágyott. Találta felhőt az új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott. Magasba hágott, s mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szétülni vágyott. Szemét lehunta, semmit se rágott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból. Szegény három falevél. Vas Albert a csalogán. Már leszket a holtfia lombos akácon, már esti homály ül a néma tanyán. És benne a melegben, korhadó ágon, már himnuszát zengi kis csalogány. Trélázba repül a magasba az ének, majd harsogva csatog a völgybe alá. Ott felvesik hangját az égi zenészek, s változnak villanó boldalanyját. És néha úgy feng, mint az ében a hárfa, egy holdas ligetben az ablak alatt. És úgy zakod néha, mint télen az árba, a felketek orkán elébe szalad. Már alszik a fészek a sűrű belegbe, köttára lebeg fenn a domb tetején. És a szép csalogánydal az éjjeli csendben nem hallgatja más, csak a szellők meg én. Ha ébed a hajnal az alvó ligetbe, és az éjszaka eltűnik árnyaival, új zengi utána lebesve a lelkem, csak szép-szép zenéje igazi dal. Kovács Anita következik. Volt egy bátor halacska, meg egy gyáva kismacska. Tóban járt a halacska, arra járt a kismacska. Kiugrott a halacska, meglátta a kismacska, megijedt a halacska, oda ment a kismacska, felugrott a halacska, elszaladt a kismacska, ilyen bátor halacskát elkergette a macskát. Kovács Finnó megérkezett. Vörös Sándor ballad a három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen a őszi ágyról.
és jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik újvilágból. Elrúgult három falra. Az egyik magasba vágyott, találta felhők közt újvilágot, emelte, emelte a szél. A másik rovanni vágyott, magasba hágyott, és még leszállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott, szemét lehújta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott len a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból. Ti szegény három falevél. A Robert, aki sokat alszik. Észrevettem magamon, hogy imádom az alvást. Aludnék én télen, nyáron, éjjel, nappal folyvást. Azt mondják az idősebbek, aki sokat alszik, keveset él. És ez nem sajnos nagyon illik. Én, amikor tanítás van, fel sem bírok kelni. Keltegethet édesanyám, csörgő óra, bármi. Ágyúszó sem kelthet ki a pihepuha ágyból. Kinyitom én a szemem, de visszaalszom párszor. Ezért én az iskolában általában kések. Besúrranom szépen, csendben, senkire sem nézek. Ott aztán az első órát végigalszom újra, horkolok a Kovács Laci háta mögé bújva. Suliból, ha hazaérek, szundítok egy gyengét, kipihenten készítsem el azt a sok-sok leckét. Evés, alvás, iskola, ez így megy egész héten. Alig várom, hogy magamat kipihenjem szépen. Szombaton már korán reggel kipattan a szemem. Aludj, fiam, édesanyám mindig mondja nekem. Vasárnap már hajnalban a tévét nézem régen. Miért nem alszol? Kérdi anyám. Pihenj délig szépen. Nem tudom, hogy miért van ez, de egyszerűen így van. Hétvégén, ha aludhatnék, kidob az ágybígam. Bezzek, hogyha jön a hétfő, lere van a szemem. Miért van ez? Aki tudja, árulja el nekem. Tokár Marianna. Vörös Sándor, Ballada három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágból. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világból. Elrögült három falevél. Az egyik magasba vágyott, találta felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott, szemét lehújta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély. Kiemel fel az őszi sárból, ki szegény három falevél. Pap Robert, csokifa. Csokifát ültetnék, csokifa magból, s akárki fiának nem adnék abból. Öntözném, gondoltam reggeltől estig, tudnának kertemre Budától Pestig. Metszeném ágait, napestig déltől, pici kis hajtását óvnám a széltől. És mikor termését mondaná ősszel, hogy el ne lophassák, mennék a csősszel. Szüretkor puttonyba leszednék mindet, haza is hordoznám ezt a nagy kécset. Télire elraknám, akkor is legyen, csokifa gazdája bőséggel legyen. Neked is küldenék ötöt vagy hatot, akármi bajod van, legyen szép napod. És mikor tavasszal langyos szél fújja, én megint kezdeném előről újra. Ötödik A-osztályból mindenki elmondta a versét. Köszönjük. Ötödik B-osztályból Harbik harmad következik. Vörös Sándor, Ballada három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik, új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, találta felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél.
harmadik szédülni vágyott. Szemét lehújta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világról. Ott lenn a sár, fekete, mély. Kiemel fel az őszi sárból, és szegény három falevél. Szabó Lőrinc Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal, törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort! Lóci, hová még mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázra, Zsóra? Ide a zoldót, nem szabad! Rettenetes, megint ledobtad az erkéről a mozsarat. Hiába szittem, fenyegettem, nem is hederített rám. Lépcsőnek használta a könyvespolcokat egész délután. A kaktusz bimbajt lenyírta, és felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, s az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele, tönkre nyúzott, de azért tetszett a kicsi, s végül, hogy megratni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Lekuporodtam, s az óriásból negyed órára törpe lett. Mi lenne, gondoltam, ha mindig lent volna, ahol a gyerek? És ahogy én lekuporodtam, úgy kelt fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek körülöttem, és minden láb volt, csupa láb. És megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt enyém. Mint nyomorult kisrab, mozogtam a szoba börtön fenekén. És ijesztő volt odalentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy mindent tudnak és erősek, s én gyönge, és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, és hórihorgas vágy emelt föl, föl, mint az első hajós, ki az egek felé szányra kelt. És lassan elfutott a méreg, hogy mégsem száll, nem növök. Feszengtem, mint kis észre sem vett bomba, a nagy falak között. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem. Ó, hogy meggyűlöltem. És akkor zsupsz egy pillanat, Lóci lerántotta az abroszt, s már iszkor tudva, hogy kikap. Felugrottam. Te kölyök! Aztán, na ne fény, mondtam csendesen, s magasra emeltem szegényként, hogy nagy, hogy óriás legyen. Köszönöm szépen. Akkor az 5. osztályból megérkezett Kiskó Zsolt, ilyenkor meghallgatni téged is. Vörös Sándor ballad a három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi árból. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik újvilágból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott, és mélybe szállott, sodorta, sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehunta, semmit se látott, kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, ki szegény három falevél. Pap Róbert egyes kaptam. Tudom, tanulnom többet kellett volna, de van, hogy az embernek akad es más dolga. Új játék a gépemen, kipróbáltam mentem, utána meg fagyizni, alkoholizni mentem. Aztán néztem a tévét, néni mi van benne, nem én lennék, hogyha én, nem foci meccs lenne. És most itt a ház előtt áldogálok hátha, köddé válik hirtelen, hátamon a táska. Táskámmal dolgozok, s azon a nagy egyes, imádkozom, hogy az ég legyen hozzám kegyes. Erőt veszek magamon, s anyám elé állok, magam bőrét menteni, e szavakra váltok. Jól tudom, hogy vétkeztem, egyes kaptam én is.
Einsteinünk is megbukott, és mi vélek mégis. Láttam arcán jó derül, hogy magamat mentem, majd egy órát nevettünk, végül mind a ketten. Köszönjük szépen! Ötödik félosztályból Tóth Vera Lívia következik. Vörös Sándor, ballad a három falevélre. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról, és jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, talált a felhő közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott, és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. A harmadik szétülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból, ott lenn a sár, fekete mély. Kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Nagybandó András öreg őznek nélkéje. Mátra alján, erdő szélen, öreg őzélt nyáron, télen. Szeme barna, háta őszes, esőveri, ha majd ősz lesz. Öreg néne egyszer régen, barangolt az erdő végen. Megbotlott egy mohás kőben, francba, mondta, lábam törtem. Jaj, most mi lesz? Lassan gyógyult, úgy eltört, hogy attól koldul. Mindkét szebet, könybe lábad, hogy ne sírná, fáj a lábad. Öreg néne gondol rája, bárcsak jönne unokája, ölbe venné, megsajnálná, aki költő, megírkálná. Szerencsére, mivel ősz lett, segítője épp egy őzlet. Őz is tanult emberséget, gyógyítja a vén vendéget. Hallott rólunk jót és szépet, látott ő már puska véget. Meggyógyítunk, bár már látnád, itt van-e a TB kártyád. Orvosokért szervező, gyorsan fordul, alig időz. Néne ágya puha pázsit, egyszer pislog, máskor ásít. Tarka harkály kopogtatta, füles bagoly meghallgatta, mély forgatta mézbe gézbe, végül két őz vette kézbe. Gyógyítgatták, babusgatták, visszarakták tért karácsát. Vérnyomását, lázát mérték, kenegették, ahol érték. 6 hét után lábra állott, toppantott, majd így kiáltott. Meggyógyultam, bárki lássa, megköszönöm őz apácska. Épp mikor a harang kondul, Sántikáva útnak indul. Köd előtte, köd utána, belevész az éjszakába. Mátrai falu széle, gyógyult a nél öreg néne. Egyszer te is légy vendége, jó a lába, fussál véle. Ötödik B-osztályból mindenki elmondta a verset? Jó. Akkor következnek a hatodik ások, Meli Zsuzsanna. Vörös Sándor, ballad a három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról. Siatt a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világról. Elrepült három falevél. Az egyik a magasba vágyott, találta felhő közt új világot. Emelte, emelte a szél. A harmadik rohanni, a másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. A harmadik szétülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, teltetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Nadányi Zoltán az első fogácsa, konyhajelmezt öltött kislányom Kati, sütőtudományát úgy próbálta ki. 20 kis pogácsából egy sikerült, az is furcsán festett, mikor kikerült. Botrányos alapja, rossz fogása volt, kemény ropogása, de pogácsa volt.
Nekem szánta ő ezt, hozta boldogan, hát, ahogy harapnám, nem fogja fogam. Igen ám, de lesnek lelkes nagy szemek. Na milyen a fogácsa? Hű, mondom, remek. Kati csak úgy hízott, kiszalad. Na hát, ízlik a pogácsám, hallom a szavát. Magunkra maradtunk, pogácsa meg én. Hosszan elmerengtem Kati remekén. Kicsi és pogácsa, úgy szemre kevés. Csak a fog sok alja, amikor belevés. Nem veszi be sajnos se szám, se begyen. Jó lesz eltüntetnem, hová is tegyem. Kiskutyánk ott sétált az ablak alatt, oda dobtam annak, nesze, jó felat. Siettem utána a konyhába ki, kell, hogy Kati mellett valljon valaki. Megettem el, kérdi kétkedve anyut, nagymamácska, ő is hely, csupa gyanú. De én megfeleltem, azért vagyok ott. Egy baj volt, kevés volt, Kati ragyogott. Épp akkor besétálám a kiskutya, s mit hoz a szájába az a kis buta? Hozza a pogácsát még sértetlenül, leteszi, ott hagyja, szinte menekül. Nevetésbe tört ki most a társaság, még Kati is, ő is fogta a hasát, mert megtudta ebből, akit érdekel, hogy ez a pogácsa kutyának se kell. Petrovszki Zoltán. Vörös Sándor, ballad a három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról. S jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik, új virágból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott. Talált a felhők köz új virágot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott, és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehunta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott len a sár, fekete, mély. Kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. József Attila, ajtót nyitok. Ajtót nyitok. Meglódul lomhán a főzelék fagyott szaga, s végig vicsorog a konyhán a kormos tűzhely. A szoba üres. Senki! 16 éve ennek, mit sosem feledek. Viaszkos vászló, konyhaszékre ültem. Nyafognék! Nem lehet. Értem, hogy anyám eltemették, de nincs, és nyugtalan vagyok. Ezt nem értem. Felnőtt lehetnék. A mosogatótár ragyog. Nem fáj. De meg sem érinthettem. Nem láttam holtában anyám. Nem is sírtam. És érthetetlen, hogy mindig így lesz ezután. Vörös Sándor, ballad a három falevél. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról, és jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, találta felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott, és mélybe szállott, sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnta, semmit se látott, kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Petőfi Sándor, mi volt ott a mezőn?
hogy mi folytott a mezőn. Mi folytott a mezőn? Patakvíznek gyöngye. Hát szerető arcán, a búbánat könnye. Bocsánat, csukjuk be az ajtót és kezdj el előrni. Jó, javaslom. Jó, mert lehet, hogy Martin, csukd be, légy szíves azt az ajtót volt mögötte, jó? És kezd el bátran még egyszer, jó? Nem kell. Petőfi Sándor, mi folytott a mezőn? Mi folytott a mezőn? Patakvíznek gyöngye, hát szerető arcán, a búbánat könyv, hadd folyjon a patak, habjai meg. Habjaim mentében. Piros rózsa fejlik a zöld mezőségen. De könnyed ne folyjon lelkem kislánya, elhervadt. A könyvtől orcáid, rózsáid. Köszönjük, is bújni gyereke. Jó, Balatoni Kingon következik. Vörös Sándor, ballad a három falevérről. Lehullott három falevér, észrevétlen az őszi ágról, és jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik új világból. Lobogott három falevér, az egyik magasba vágyott, talált a felhő közt új világot. Emelte, emelte a szél, a másik rohanni vágyott, magasba hágott, és mélybe szállott, sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott, kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél, lehullott három falevél, tehetetlenül a világból, ott lenne a sár, fekete, mély, kiemel föl az őszi sárból, ti szegény három falevél. Körmendig itt a ajándék. Összekészítettem egy színes csomagot, tettem bele langyos, friss, tavaszi szellőt, újongó madárdalt, göndör, bárány felnőtt, halk csermely csobogást, egy tiszta új lapot, egy emberhez méltó, boldogabb holnapot, szappan buborékot, vízesés permetet, zúgó tengermurat, vakító kék eget, egy bársonyos, puha zöld, mohatapintást, hullámzó sárguló, búzamezőringás, szirtekkel csipkézett, égigérő hegyet, illatfátyolva bújt, virágzó réteket, egy tündöklő mosoly, egy vidám nevetést, igazi szerelmet, pillangó lebegést, elhaló harangszót, tücsök ciripelést, aranyló napsugár, csengő csilingelést, zörgő őszi avart, papírsárkány táncot, tél metszette fénylő, gyémánt jégvirágot, őszinte örömet, élni tudó álmot, belecsomagoltam egy tündérvilágot, zúgó, vagy lobogó lángokat, hűsítő árnyékot, fogad szeretettel, mint egy ajándékot. Köszönöm szépen, Korcsák András következik. Vörös Sándor, ballad a három falevérről. Lehullott három falevér, észrevétlen az őszi ágról, és jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik, új világból. Elröpült három falevér. Az egyik magasba vágyott, talált a felhő közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba szállott, s mélybe, magasba hágos, mélybe szállott, sodolta, sodolta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott, kavarta, kavarta a szél. Elröpült, lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenne a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Zelk Zoltán, Ibolya.
Ibolya, Ibolya, vidítsz már a réten, gyönyörködsz este a víg tücsökzenében. Tücsökzene ringa, este elalvásra, hajnalban megfürdesz az ég harmatában. Napfény az ebéded, szellők simogatnak, így élsz vidáman, hírnöke tavasznak. Vörös Sándor, Ballad a három falevéről. Lehullott három falevér, észrevétlen az őszi sárkor. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik új világból. Lehullott három falevér. Az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot. Ebben kavarta-kavarta a szél. A másik rohanni vágyott, magasba ágott és mélybe szállott. Sodorta-sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehújta, semmit se látott. Kavarta-kavarta a szél. Lopogott három falevél. Lehullott három falevél, teldetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, és szegény három falevél. József Attila nyár, aranyos lapáig újja hír, áramló könnyűségű rét. Ezüst derűvel ráz a nyír, egy szellőcskét is leng az ég. Jön a darázs, jön megszagol, dörmög, s a vadrózsára száll, a mérges rúzsa meghajol, vörös, de kacsú még a nyár. Ám egyre több lány ugyanás, vérből efelett homokon, bóbiskol, zizzen a falász, vihar gubbaszt a lombokon. Így gyorsan betelik a nyaram, ördög szekére hold a szél, ne csattan a menny is megvillan, ez is de kék tünde, finnyel fönn a tél. Ukján Martin következik. Vörös Sándor, Ballad a három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágyról. S jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik úrvilágból. Elrepült három falevél. Az egyik magasba vájult, talált a felhők közt új világot. Emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta-sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét leújta, semmit se látott. Kavarta-kavarta a szél, dobogott három falevél. Elrepült három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenne a sár, fekete, mély, kiemelt fel az őszi sárkot, és szegény három falevél. Bene Zsuzsa, tavasz. Gyere kicsi lepke, szállj le az ágra, ragyog föl csillag, világíts az ágra. Húj eső csepje, lágyan az ágra, hadd dajkáljon száz kis bimbót hajnal hasadtára. Kérdezem, hogy Kornu Dávid megérkezett? Nem. Jó. Akkor a hetedik ásokkal folytatjuk. Balogh Andrea. Vörös Sándor, Ballad a három falevélről. Lehullott három falevél, te észrevétlen az őszi ágyról. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világból. Elrepült három falevél, az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott. Kavarta a szél. Lobogott három falevél, lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból három falevél. Szabó Lőrinc, Zsuhánzi álma. 2000 évvel ezelőtt Zsuhánzi a mester egy lepkére mutatott. Álmomba, mondta, ez a lepke voltam, és most egy kicsit zavarban vagyok. Lepke, mesélte, igen, lepke voltam, s a lepke vígan táncolt a napon, és nem is sejtette, hogy ő Zsuhánzi, és felébredtem,
és most nem tudom. Most nem tudom, folytatta eltűnődve, mi az igazság, melyik lehetek. Hogy Zsuánzi álmodja a lepkét, vagy a lepke álmodik engemet? Én jót nevettem. Na tréfáj, Zsuánzi! Ki volnál? Te vagy, Zsuánzi? Tehát, ő mosolygott, az álombeli lepke épp hitte a maga igazát. Ő mosolygott, én vállat mondtam. Aztán valami mégis megborzongatott. 2000 évig töprengtem azóta, de egyre bizonytalanabb vagyok. És most már azt hiszem, hogy nincs igazság. Már azt, hogy minden kép és költemény, azt, hogy Zsuánzi álmodja a lepke őt és mindhármunkat él. Ez is Szegi Alekszandra következik. Vörös Sándor vallad a három falevérre. Lehullott három falevér, észrevétlen az őszi ágra. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világba. Elrepült három falevér. Az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szétrülni vágyott, szemét lehunta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világon. Ott lenn a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Kozdványi Dezső, a kalap. Egy kalapról szól ez az ének, se pár együgyű fülelő. Figyeljenek rá szeliden, ó hölgyeim és uraim. Gazdája csákot tett fejére, de a fogason maradt. Az előszoba fogasán volt, ez a kalap, egy szürke, fes, civil kalap. Azóta vált az urára, unalmas volt az élete. Bélése csöndesen kifesett, szélét fehér pól lepte be. Bizony megvénőd és megőszöd, olyan volt, mint egy lomha, hogy bóbiskolt a búskomájban a vén kalap, a vén és elszűnött kalap. Egy légy repült rája néha, de mindjárt tovább ballagott. Majd egy szó, majd egy tűnös múj húlt beléje, s rácsálta a rongy szallagot. Egy szúnyog jött, s azt mondta, Zizi, Zizi, bölcsen ezt mondta csak, s várt ősszel, nyáron és tavasszal, a jó kalap, a jó és hűséges kalap. Később édes lakást vett benne egy önző és mogorlapunk, s ekkor kitöltek szívében keserű, fájú, furcsa szó. Mi lett belőlem, boldog Isten? A sors haragja hová csak? Voltam civil fej koronája, én bús kalap, koldus és gyászoló kalap. Múlt éjjel gazdája távol, tízben, viharban elesett. A kalap szíve összedermedt, sírdogált is egy keresett. Így halt meg az előszobába, a jókor, így halt meg az előszobába, szegény kalap, szegény, szegény, szegény kalap. Hajdú Krisztián következik. Vörös Sándor, ballad a három falevélről, lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágból, sötét volt a messzi szél egy messzi, másik új világból. Elröpült három falevél, az egyik a magasba vágyott, talált a felhők közt új világot, emelte, emelte a szél. Másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehonyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Robogott három falevél, de hullott három falevél. Terrefel a világból, ott lenn a sár, fekete, mély. Kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Való Dániel, látás angol költő. Itt tegyen egy angol bár, hogyha gyötri őt az angol nátha. Hát, ha nincs a bás, tehát, hiddon kell egy forró, pézes, pézes gyújtát. Vertad át, ha vel, csak nem múlik ellen. Orrom, fúvom, torkom, trákok, szép emlékek, szép törtálok. Annyi minden föltulul, versen költött teán mellett angolul. Vertad át, ha vel, csak nem múlik ellen. Angol gyelven írom versem, téket rágok, vagy nem nyer sem. Angolos a sül a hús, kedvem mégis, mégis, mégis fél a hús. Berthad át, ha vel, csak nem múlik ellenvel. Elhangzott a jel, itt vagyok hát vel. Nagyon
falus kalauknak következik. Vörös Sándor, ballad a három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról, és jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik, új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot, emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott, sodorta, sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott, kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél. Tehetetlen a világból, ott lenn a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, ki szegény három falevél. József Attila a születésnapomra, 32 éves lettem én, meglepetés e költemény. Csecse, becse, ajándék, melyen meglepem, e kávéházi szegleten, magam, magam. 32 évem elszeled, s még havi 200 sose telt, azám, hazám. Lehettem volna oktató, nem így töltőtől kaptató szegény legény, de nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem, fura, ura. Intelmet gyorsan nyersen ért, a nincsen apám versemért. Ahont kivont szabjával óvta ellenem, ide idézi szellemem hevét s nevét. Ha örül Horgen Antal úr, hogy költünk nem nyelvtan tanul, sekély, ekély. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fogom tanítani. Kiment Horcsák Martin. Vörös Sándor, ballad a három falat. Lehullott három falevér. Lehullott három falevér, észrevétlen az őszia. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik új világ. Elröpült három falat. Az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott, s mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit sem látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világ. És ott lenne a sár, feketlen, mély. Kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Arany János, Szondiki Tupi. Felhőbe hanyatlott a régei rom, rá visszasüt a nap, áldásztus a napja. Szemközt vele nyálja szép zöld hegyorom, tetején lobogós hadikopja. Két ifjút érdel kezőkben alant, a kopja többi, mintha volna feszület. Zsibolva hadával a völgyben alant, alígy őtelem ünnepet ület. Miért nem jön a szondi két dalnoka? Miért? Bűnbőszavú rózsák két mennyei bokra. Hadd fűlne dalokból gyöngycsorba füzért. Oda érjél, egy új nyarra. Ott zöldel az ornó, fenn zöldel a hant, zászlós kopjával a gyavorba sasírja. Ott érdel a gyöngypár. Kezében a lant, spennyeti, pennyeti sír. Hogy feljöve Márton az orosz ipap, kemény üzenettel a bősz alé küldte. Add meg kegyelemre, jó tündi magad, meg nem marad itt anya szülte. Szép úrfi, immár-e puszta? E kopja tövé nincs miért zengeni többet. Gyertek velem! Ott lenne a nagy hiadó, oda nem vár mézízűsör.
Mondjad neki, Márton, én ezt felelem. Jöjjön, úrjon, nem változhatni. Mind a kezében kész a kegyelem. Egyenest oda fog folyamodni. Serbet, füge, pálma, sok déli gyümölcs. Mit csak terem a nagy szultán birodalom? Jó illatú fűsz és drága kenőcs. Ali győzelem ünnepe van ma. S hadd zúgjon az ágyú bogánya limon, és röpked a bomba, és pattog a gránát. Minden tűzes ördög népet faladon, törid régely sziklai várát. Szép úrfiak, a nap nyugovóra hajlott. Én már fodivállal bíbor színű kaftán. Szélzen gyűlözel, ott leskel a bolt. Illeként ideg észi szerasztán. S a vár piacára ezüstöt arany, sok nagy becsű marhát mágjával kihordat. Harcos paripái nyihognak alant, szügyeikben tört keze forgat. Aztán Ali szúgy volt, aztán elesett. Zászlós kopjával hős Ali temette. Itt nyugszik a halmon, rövid az eset. Zengjétek Alit ma helyette. S hogy vít ezerekkel, hogy vít egyedül? Mint bástya feszült meg romlott toronyaján, jó kardja előtt a hadrendre derül, kele víze ragyogbal a vajján. Rusztán maga volt ős, hogy harcol a még, bár ágyújótól megtörtént él. Én láttam a harcot, azonban elő, Ali majd haragudni fog érte. Mint hulla a hulla veszett a bogány, kőmódra befolyván a hegy menedékét. Ő áll a halál, a vér most a fokán, diadala várt a bevégét. Vége mikor lett, kifogytok-e már dicséretiből az ostoba gyaurnak? Ebb a hite könykei, veszélye vár, s börtönre kész Ali úrnak. Apadjon el a szem, mely célba vevé, száradjon el a kar, mely őt lefejezte. Irgalmad, ó Isten, ne légyen övé, ki miatt lőni kóba veszte. Vörös Sándor, ballad a három falevérről. Lehullott három falevér, észrevétlen az őszi ágról, és jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik új világból. Elröpült három falevér. Az egyik magasba vágyott, találta felhő közt új világot, emelte, emelte a szél. A másik romadni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott, sodorta, sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott, kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél, lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Április, Lajos, Március. A nap tüze látott a fürge diákot, a hegyre kicsalta a csúcsra kiállt, csengve nevetve kibudjon a kedve, s egy ős evójét a fénybe kiállt. Régi kiszáradt tóvíze árad, néma kutakban a víz kibuzog. Zenga picinke, szénfejű cinke, végdít rambusza, daktiluszok. Sejmit a barka már kitakarta, sárga virágját bontja a som. Fut-fut az áram a déli sugárban, s hökken a hó a hideg havason. Barna patakja napra kacagva, a lomha marosba csengve siet. Zenga csatorna, zenga hegyorma, s zeng, ugye zengve szíved. Vörös Sándor, ballad a három falevére. Lehullott három falevére.
észrevétlen az ősziádról, és jött össze a messzi szinep, messzi másik túlvilágon. Elröpült három felvel, az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot. Emelte, emelte a szem, a másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott, sodorta, sodorta a szem. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott, kavarta, kavarta a szem. Lobogott három falevje, lehullott három falevje, tehetetlenül a világból. Ott lent a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból, ki szegény három falevje. József Attila, altató, lehúnya kék szemét az ég, lehúnya sok szemét a ház, dunnalra talszik a lét, aludj el szépen kis Balázs. Lábára lehajtja fejét, alszik a bogár, a darázs, vele alszik az ümmögés, aludj el szépen kis Balázs. A villamos is aluszik, s még szendereg a robogás, álmában csönget egy picit, aludj el szépen kis Balázs. Alszik a széken a kabát, szunnyadozik a szakadás, máma már nem mosad tovább, aludj el szépen kis Balázs. Zumbít a labda meg a síp, az erdő, a kirándulás, a jó cukor is aluszik, aludj el szépen kis Balázs. A távolság, mint üveggolyó, megkapod, óriás leszel, csak hunyd a kis szemed, aludj el szépen kis Balázs. Tűzoltó leszes katona, vadakat terelő juhász, látod, elalszik a nyaka, aludj el szépen kis Balázs. Vörös Sándor, Ballada három falevéről. Lemulott három falevél észrevétlen az őszi ágról, és jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél, a másik rohanni vágyott. Magasba hágott és mélybe szállott. Kavart, sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott. Szemét lehúnyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lehullott három falevér. Egy lobogott három falevér. Lehullott három falevér. Tehetetlenül a világból. Ott lenne a sár, fekete mély. Kiemel fel az őszi sárba, a szegény három falevér. Arany János, a betyár. Kondorosi csárda mellett gulyaménes oddalágat. Csárdabeli szép asztalnál bolt iszik az öreg voltár. Öreg voltár, kis számadó, a főcsikós után való. Leányok ért élő halom, negyecskék kedvére való. Hely kocsmáros, hova retkent? Furcsa lovás vagy oda bent? Hiba van a kréta körül, egyet felír, kettőt törül. Hely kocsmáros ebb az ingét, elszületik a menyecskét. El van az már réges-régen, a felől már alhatikem. Csaplánénak volna kedve, csak vihogna, enyelegne. De a betyár búsan hallgat, a karimás kalap alatt. Mi lehet téged, Pista szentem, hogy ma szabad se vehetem? Mi lett volna, duzzott Pista, s alatt volt, mint tejet iszta. Beteg vagy te szívem, Isten, vagy haragszol? Mondd ki nyilván. Nem haragszom, semmi bajom, csak magamban gondolkozom. Így iszog el a alkonyaték, míg a nap is lemenetik. Néha-néha egyet kúrjak, azt is a legszomorúbbak. Este pedig indulóban visszafordul az ajtóban. Mános Júci, Isten hozzád, tartsd még azt a piros orcád. Jaj, galambom, jaj, szerelmem, rosszat sejtök a szemedben. Hová készülsz? Katonának? Egy fiú vagy nem kívánnak? A kívánás az mind semmi, de most ennek így kell lenni. Sem éjjelem, se nappalom, mindig az ágyaszót hallom. Pista köszön, indul tovább, fölkeresi ménes rovát. Júci csak úgy néz utána, míg behal az éjszakába. Csikós gulyás gyülekezik, a menyecskét körülveszik. De Júcinak egész este, oda van a játszókedve. Holnap, már akkornap azután is, holnap után is. Akkor is a másod elé Pistával van feje teli. Vörös Sándor, Ballada három falevéről. Leugrott három falevér, észrevétlen az őszi ágról. És jött a szél, a messzi szél,
egy messzi, másik, új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magadba vágyott, felállt a felhő közt új világot. Sodorta, emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. A harmadik szédülni vágyott, szemét lemunta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlen a világból. Ott len a sár, fekete mély, kiemelt a levőszisárból. Ti szegény három falevél. Petőfi Sándor, a tintás üveg. Vándorszínész korában megyeri, van egy jelenet nem ismeri? Körmölgetém más színlapot, kapott ezért egyszer vagy öt forint divért, amit mondom, hogy öt forint divért. Először is hát tintáját megyen, ha ismét írni kell, hogy majd legyen. A tintás üveget pedig hová dugál vele? Kabátja hátsó zsebibe. Amit mondom, kabátja zsebibe. És hogy példa teszed, lett pedig egy híg, hazafelé már még ugyanúzik. Hiába intél Szent Péteri, Kari, vigyázz, kedvelj, vagy követlen vigyázz. Amit mondom, vagy követlen vigyázz. Úgy lett, a sok ugrándozás alatt kifolyt a tinta, foltja megmaradt. Megyeri elbúsul, kedvé szegni neki a folt, mivel csak egy kabátja volt, amit mondom, csak egy kabátja volt. Mi több, kabátja éppen sárga volt, és így annál jobban látszott a folt. Eldobnám, szól, de mással nem bírok. Ez ok miatt hordá, míg szél nem szakad. Amit mondom, míg szél nem szakad. Hetedik élosztályosok következnek, elsőként Dantóval. Vörös Sándor, Barlada három falevélről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, talált a felhők közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott, szemét lehunta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból, ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Nagy Bandó András példaképek. Hát tudjátok meg idősebbek, én is felnőttnek készülök. A tükör előtt, hogy megtanuljam, felnőtt mód állok és ülök. Komoly képpel is közömbösen, ahogy ellestem tőletek, mogorván nézek, s nem mosolygok. Orrom lógatom, s búst leszek. Járva kelve unottan lépek, orrom előtt csak macska kő, s hiába köszön egy ismerős, bizony hiába, s nem csak ő. Kedvetlen nézek a világba, elég a gondom magmagom. Másokra haragszom mindenért, s összeráncolom homlokom. Hogy teljesen felnőttnek tűnjek, egy-két lapáttal rádobok. Értem már, nehéz így élnetek, én már ettől is fáradok. Nincs más, egyszer majd fel kell nőnöm. Tudom, a világ így kerek, de tudjátok meg idősebbek, maradnék inkább kisgyerek. Dankó Csanel következik. Vörös Sándor, Ballad a három falevélről. Nem hullott három falevél, észrevétlen az őszi ágon. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világból. Elrögült három falevél. Az egyik magasba vágyott. Talált a felhő közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott. Magasba szállott és mélybe állott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott. Szemét lehunta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenne sár, fekete, négy. Kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Vas Albert, dal. Mikor az első csókot adtak, már az ősz losont a fák alatt.
kapirgáló szelek tudattal avar homályban árnyogat. A fákra ráhajolt az este, és az est meséje régi volt. Csókunkat a fák közül kileste, és kacagott a régi hold. Felettünk fényes csillag égett, és a csillag, és két csillag volt, két szemed. Beléje néztem, vissza-vissza nézett, és biztatott, és kérdezett. Szellő üzent az esti távon, és azt üzente, csend legyen. És a hervadás ereszte fákról lekacagott a szél. Korcsok kiarra kérdezik. Vörös Sándor, Ballada három falemér. Lehullott három falemér, észrevétlen az őszi árul. S jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világból. Elröpült három falemér. Az egyik magasba vágyott, talált a felhő közt új világot, emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta. A harmadik szédülni vágyott, szemét lehúnyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél, lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból, a szegény három falevél. Osztolányi Dezső, mostan színes tintákról látom. Mostan színes tinták. Legszebb a sárga, sok-sok levele. E tintával írnék egy kislánynak, akit szeretek. Krisz-kraszkokat, japán betűket írnék, s e kacskaringus, kedves madár. És akarok még sok más színű tintát, bronzot, ezüstöt, zöldet, aranyat. És akarok még, és kellene még sok száz, és ezer, és kellene még aztán millió. Tréfás lila, borszín, néma szürke, szemérmetes, szerelmes, rikító, és kellene szomorú viola. És téglabarna, és kék is, de halvány, akár a színes kapuablak árnya, augusztusi délkor a kapuaján. És akarok még égő pirosat, vérszínűt, mint a mérges alkonyat, és akkor írnék, mindig, mindig írnék, kékkel hugomnak. Anyámnak aranyjal, aranyimát írnék az én anyámnak. Aranytüzet, aranyszót, mint a hajnal, és el nem mondnám, egyre-egyre írnék egy vintoronnal. Szűnös szüntelen, oly boldog lennék, Istenem, de boldog, kiszínetném vele az élet. Sziget, igen. Sándor, Ballad a három falevéről. Lehullott három falevél, észrevétlen az őszi ágról. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, talált a felhő közt új világot, emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott, szemét lehunyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három falevél. Heltai Jenő a jó testvére. Uci-nyuci anyucinak van két kicsi lánya, egyik lánya Ilike, másik lánya Lilike, csípje meg a kánya. Este, hogy az ebédlőben, hatott az óra,
betekint a két kislányhoz, uci, nyuci, pici, puci, anyuci egy szóra. Csak rájuk néz, s mind a kettő tudja, mit jelent ez. Mert Ilike és Lilike jó és engedelmes. Ott, ahol a gyerekszoba legsűrűbb homája, 6 órakor mind a kettő két kis csipi-csupi csupor, két kicsit rombálja. Két kicsit rombolcalámból egymás közelében, s kéz a kézben Ili-Lili elfoglalja szépen. Addig ülott igyekezve hívvel mind a kettő, míg nem marad Ili-Lili törekvése mentő. Míg a nemes ambíciót siker koronázza, s a szorgalom gyümölcsével ékes a két váza. Ha nem addig Ili-Lili megmoccanni sem mert, ellenőrzi az eredményt anyjuk vizsga szemmel. Bábujukat csak is akkor adja vissza nékik, amikor az éma-léma, pribli-próbi nagy probléma megvan oldva végig. Hát egy este, szomorú est, úgy 6 óra tájba, ül Ilike, ül Lilike, ül, de mind hiába. Nézik egymást szomorúan, s nem tehetnek róla, egyiknek sincs semmi, ici-pici inspirici inspirációja. Bárhogy lángol bennük a szent kötelesség érzet, haj az estén ellenük volt a kegyetlen végzet. Eltelik egy jó fél óra, eltelik egy másik, s a két kislány vállalata sehogy se virágzik. Egyszer csak az Ili arcát boldogság önti el. Éka, béka, heüréka, mondogatja kéjjel. Ám Lilike tovább is csak szomorúan, némán, hasztalanul töri szözke ejecskéjét, fejecskéjét a nehéz problémán. Jó tenéked, szól sóhajtva, és a hang ereszked. Azt, amit én el sem kezdtem, te már befejezted. Te mehetsz már, ó, te boldog, 2 perc múlva játszol. Engem sorsol mindörökre, e sziklához láncol. Ekkor Ili kis szívében nagy szánalom ébred. Ne félj, Ili, míg engem látsz, szerető testvéred. Míg nekem van, neked is lesz. S könnyen a szemében, az eredmény Ilikével megfelezi szépen. A testvéri szeretetnek e példája vonzó, azért tehát, hogyha egyik testvértekről van szó, akármikor, akármiben szüksége van rátok, egymást kedves olvasóim, csirbe-csorba, csurba-csarba, cserbe ne hagyjátok. Köszönöm szépen, Hajdú Kuna következő. Vörös Sándor, Ballada 3 falevéről. Lehullott 3 falevél, észrevétlenül az őszi árnyék. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világról. Elröpült 3 falevél. Az egyik magasba hágott. Talált a felhők közt új világot, s emelte a szél. A másik rohanni vágyott. Magasba hágott, és mélybe szállott. Sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott. Szemét lehúnyta, semmit se látott. Kavarta a szél. Lobogott 3 falevél. Lehullott 3 falevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény 3 falevél. Váci Mihály, szelíden, mint a szél. Szőkén, szelíden, mint a szél, feltámadtam a világ ellen. Dúdolva szálltam, én feregtem, nem álltam, vagy nem is siettem. Hort juttam, ragyogtam a mennyben, cirógatott minden legyen. Szőkén, szelíden, mint a szél. Minden levéllel paroláztam, utamban álltak annyi százam, fák, erdő, velük nem vitáztam, fölényesen legyintve szálltam ágaik közt, szép suhanásban, melyre idő vonzott, satér. Szőkén, szelíden, mint a szél, nem erőszak s akarat által, ószinte mozdulatlan szárnyal áradtam a világon által, ahogy a sas körözve szárnyal, fény, magasság sodort magával, szinte elében jött a cél. Szőkén, szelíden, mint a szél. A dolgok nyáját terelgettem, erdőt, mezőt is siettettem, s a tüzet égjen hevesebben,
ostort ráztam a vetéseiben. Így fordul minden vélem szemben, fű, levél, kalász is engem tagad belém köt, hogyha lebben, a létet magam ellen szítom én. Szőkén, szelénen, mint a szél, nem lehetett sebezni engem, ki bántott, azt vállalni lehetem. Értve számva úgy megszerettem, hogy áltott, megszégyenítettem, és szálltam én sebezhetetlen, fénytükrözök csak, sármegyek. Szőkén, szelíden, mint a szél, jöttömben csendes diadal van, sebet hűsít fényes nyugalmon. Golyó, szurony, kín sűrű rajban sűvített társ nem fogott rajtam, és minden naponként belehaltam, attól leszek pusztíthatatlan, és szelíden győzök, mint a szél. A 8. Ágon Kovács Dóra következik. Vörös Sándor lehullott három felevér, vagy Balada három feleléről. Lehullott három felevér, észrevétlen az őszi ágról. És jött a szél, a messzi szél, egy messzi, másik új világról. Elröpült három felevél. Az egyik magasba vágyott. Vágyott, találta felhő közt új világot, emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szédülni vágyott. Szemét lehúnyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három felevél. Lehullott három felevél, tehetetlenül a világból. Ott lenn a sár, fekete, mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három felevel. Pap Róbert, a szelíd és a vargesztenye. Békésen élt egymás mellett egy szelíd és vargesztenye. Csendes kis park szegletében gondjuk nem volt semmi se. Ám amikor egy tavasszal virágozni kezdtenek, szelíd a vargesztenyének émeképpen hencegett. Amíg néked virágait fehér szirmat bontanak, addig engem a méhek is jobban körbe domlanak. Beláthatod, sárga szirmom mégis sokkal ékesebb. Ágam karcsúbb a tiédnél, levelem is fényesebb. Ilyenképpen múlt el a nyár, míg az egyik hencegett, a másik csak állt a némán, egyöböt sem tehetett. Mire az üzbe köszöntött, s lentebb bandukolt a nap, szelíd és vadgesztenyéje egymás mellé voltanak. Erdőjáró öreg néne bottal jár csak rendesen, karján csüngő kis kosárral feléjük ment csendesen. Odaérve észrevette szegény szelíd gesztenyét, kosárkába dobta majd szor, amaz nem kell, a szemét. Hosszú téli álma után az árva csúf gesztenye, tavaszra szép hajtást hozott, s ő lett erdőhercege. Pár év múlva kis gesztenyénk óriássá cseperedett, s terebélyes lombja alatt játszott kis és nagy gyerek. És mi lett szelíd gesztenyénkből? Megmondani nem tudom. Sült gesztenye, édes püré, vagy torta egy névnapon. Nyolcadik B-osztályból Túri Bernadett következik. Vörös Sándor vallad a három falevérről. Lehullott három falevér észrevétlen az őszi ágról. S jött a szél, a messzi szél, egy messzi másik új világból. Elröpült három falevél. Az egyik magasba vágyott, találta felhő közt új világot. Emelte, emelte a szél. A másik rohanni vágyott, magasba hágott és mélybe szállott. Sodorta, sodorta a szél. Harmadik szétülni vágyott, szemét lehonyta, semmit se látott. Kavarta, kavarta a szél. Lobogott három falevél. Lehullott három falevél, tehetetlenül a nagyvilágból. Ott lenn a sár, fekete mély, kiemel fel az őszi sárból, ti szegény három felevél. Aranyosi Ervin, a szeretetet nem pótolja semmi. Lehet milliómos, lehet zsákni pénzed, lehet a másikat kevesebbnek nézed. Lehet, hogy kincsekből építed világod, de ez illúzió, egyszer majd belátod. Ahol pénz az Isten, holtak ott a lelkek, a földi pokolban sosem ünnepelnek. Örök a sötétség, nincsen fény, csak árnyék, betegség és közön, mindaz, ami vár még. Mert a szeretetet nem pótolja semmi. Ne hidd, hogy anélkül tudnál gazdag lenni. Üres lenne szíved, meghalna a lelked. Csak azok gazdagok, kik szívből szeretnek.
Őrizted magadban a szeretet csodáját, viseld az arcodon mosolyod báját. Ne sajnáld másoktól, oszd úton útfélen, nyáron melegít, nyáron árnyat adjon, melegítsen télen. Amit megszereztél, oszd szét a világnak, s hiszem, hogy holnaptól boldogabbnak látlak. Kincseket, ha meghalsz, nem vihetsz magaddal, bánhát bőkezően a jó indulattal. A felhalmozott pénz nem teremt világot, ültesed kertedbe fákat és virágot. S lásd meg körülötted a csodát, a szépet, akar megismerni, miről szól az élet. Mert a szeretetet nem pótolja semmi. Ne hidd, hogy anélkül tudnál gazdag lenni. Üres lenne a szíved, meghalna a lelked. Csak azok gazdagok, kik szívből szeretnek. Köszönjük szépen a gyönyörű verseket. Most szeretném megkérdezni, hogy nem maradt-e véletlenül valaki, mindenki elmondta. Köszönjük. Akkor most következik a próza. Elsőként 5. A-osztályú Kovács Kinga. A Lustaróka, magyar népmese. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy lusta róka. Ez a róka olyan lusta volt, hogy néha még a szeme is kiszáradt, mert a pislogást is túlságosan fárasztó elfoglaltságot találta. Egész nap az árnyékból hevenyészett, ott mulatta az időt tétlenül. Egyik délelőtt, ahogy feküdt és nézelődött, borzasztóan megéhezett. Finom, incsiklandozó nyúlpecsenyéről álmodozott éppen, amikor csodák csodája, elébe toppant egy nyuszi. Mondta is neki a róka, de jó, hogy erre jöttél, úgyis éppen nyolcomra fájt a fogam. A róka, a nyuszi azonban jól ismerte a róka tunyaságát, és így felelt neki. Hidd el, rókakoma, rosszul járnál velem, én olyan fürge vagyok, hogy nap nyugtáig kergethetnél, akkor sem érnél utol. De ha most kinyitod a szádat, és megvárod, amíg a sült galamb belerepül, sokkal kevesebb munka árán is jól lakhatsz. Tetszett a rókának az ötlet, hiszen így még a lompos farkát sem kellett megmozdítani az ebédnek szerzéséért. Nagyra tátotta hát a száját, és várta, várta az érkező sült galambot. Helyette azonban egy kósza dongó szállt a szájába, és jól megszúrta a róka nyelvét. A nyuszi egy bokor mögött kacagott a pólóját vörös képül, a róka pedig egy éleszre megtanulta, hogy aki lusta, annak csak egy csípős dolgó jut ebédre. Köszönjük szépen! 5. B-ből Stefáni Vivian következő. A róka meg a macska. Magyar népmese. Egyszer egy macska találkozott a rókával. Róka úrfi okos, tapasztalt jószág, és nagy szava van az erdőben, gondolta, és nagy tisztességgel köszöntötte. Jó napot, tisztelt róka úrfi, hogy szolgál a kedves egészsége? A róka nagy kevélyen tetőtől talpig végigmerte a macskát, nem tudta egyáltalán, méltassa-e egy-két szóra. Végül azt mondta, ó, te nyomorult bajusz Pedro, te tarka pojáca! Te éhen kórász, egérleső, mi jut eszedbe? Azt mered kérdezni tőlem, hogy vagyok? Milyen iskolát jártál te? Milyen mesterséghez értesz? Csak egyetlen egyhez, felelt szerényen a macska. Ugyan mihez? Kérdezte a róka. Ha a kutyák a sarkamban vannak, fel tudok kapaszkodni a fára, és megmentem tőlük az írhámat. Ez is valami? Hencegett a róka. Én legalább 100 féle mesterséget tudok, és ráadásul még egy zsákra való fortélyom is van. Megesik a szívem rajtad, gyere velem, majd én megmagyarázom neked, hogyan kell rászedni a kutyákat. Abban a szempillantásban feltűnik egy vadász, 4 jóféle kopóval. Nosza felugrik a macska a fára, puszik fölfelé a törzsén, megül fönn a tetén, ahol áv is rejti, lomb is takarja, a füles rejti. Most elő a fortélye a róka koma, nyisd ki azt a zsákot, kiabálja a rókának. Hanem a rókát akkorra már nyakon csípték, és moccani sem engedték a kopók. Elnye, elnye, róka úrfi, szólt a macska odafönn. Benne ragadtál a pálcban a 100 féle mesterséget, de a
fel tudtál volna kapaszkodni vele. Bezzeg, nem hagytad volna ott a fogadat? Tóth Tamara következő. Lázár Ervin, lyukazzokni. Volt egyszer egy lyukazzokni. Újkorában nem akárki lehetett, mert előkelő anyagból készült, és hegyke-kék minták ékeskedtek rajta. De hát most már megöregedett. S mondom, volt rajta egy lyuk, amolyan böffeszkedő cafrángos szegény. Bent laktak egy rozoga szekrény legrozogabb fiókjának legalján. Azért én szem vagyok nálad, mondta a lyuk az okniak. Mi? Csodálkozott az okni. Még hogy szebb, mitől vagy szebb? Mert átlátni rajtam, mondta a lyuk. Ugyan, oktatta az okni. Rajtam éppen az a szép, hogy nem vagyok átlátszó. S nézd meg a gyönyörűséges kék mintáimat. És piszkos is vagy, folytatta a lyuk fittyet hányba az oktatásra. Én bezzeg sohasem piszkolódom be. Ezen az okni elgondolkodott. Na ugye, te is belátod, nem is méltányos, hogy én ilyen kicsi vagyok, te meg ilyen nagy. Fogta magát, nőtt egyet. Most már alig maradt valami az okniból. Nagyobb volt a lyuk, mint a maradék zokni. Teljesen tönkre teszel, siránkozott az okni. Örülj, hogy ilyen gyönyörű lyukkal lakhatsz együtt. Fölényeskedett a lyuk, és még nagyobbra nőtt. Jaj, megölsz! Kiáltott az okni. És akkor a lyuk nagy pöffeszkedve akkorára nőtt, hogy az okniból nem maradt semmi. De ahogy eltűnt az okni, úgy eltűnt a lyuk is. Mert az okni nincs, lyuk sincs. Így aztán a nem létező lyuk most siránkozhat a nem létező zokni után. Baszkó Dóra következik. Gyakorlat teszik, mesteri az ember, magyar népmese. Volt egyszer egy király, elhatározta magában, hogy megnősül. Fiatal volt, került is neki feleség, gyönyörű szép, s igen okos. A lakodalom után kimentek megnézni a gazdaságot, meg a hegyeket. Puskát is vitt a király, s lelődözte a faában kuporgó kismadarakat. A királyné nem szólt semmit. Meg sem dicséred az ügyességem? Kérdezte csalódottan a király. De hiszen ez semmi, édes uram! Gyakorlat teszi mesterré az embert? A király erre úgy megsértődött, hogy egy szót sem szólt többé a feleségéhez. Nem vagy jó feleségem, menj el a palotámból, kiáltott a királynéra. Jól van, elmegyek, búcsúzóul ad nekem édesuram az istállóból a tehenet, válaszolta a királyné. A király odaadta a tehenet, az asszony fogta a kötelet és útnak indult. Nem messze, a hegyek közt egy sziklaudban talált menedéket a tehénnel. A tehén hasas volt, és hamarosan megellett. Királyné minden reggel felvette a kisbolygót, felvitte a hegy tetejére, aztán pedig visszavitte a sziklaudúhoz. Minden nap vitte a borjút, még egy év múlva is. A következő évben a király vadászatot rendezett. A vadászok a hegyoldalban észrevettek valami különös dolgot. Nem tudták kivenni, hogy miféle állat lehet az. Olyan volt, mintha borjú volna. Mégis két lábon jár. Na hát, miféle szörnyetek, szörnyűködtek. Oda mentek, hogy közelebbről láthassák. De amit odaértek, nem láttak mást, csak valami asszony lábnyomát. Elindultak a nyomon, s rátaláltak a sziklaodúra. Bekiáltottak hát, hogy ha van ott valaki, akkor jöjjön ki. Bentről kiszólt egy hang, hogy nem tud hozzájuk kemenni, mert nincsen rajta ruha. Beadtak hát egy kabátot neki, hogy kijöhessen. Kint az asszony elmesélte, hogy az ő nyakában látták az imént azt a borjút, ő cipelte az állatot. A hercegek, báruk, grófok tanakodni kezdtek. A
azt mondták, hogy lehetetlen, hogy azt a borjút egy asszony elbírja. Csak hogy én azóta cipelem a hegyre föl, s hegyről le azt a borjút, amióta megszületett, mondta a királyné. Gyakorlat teszi mesterré az embert? Erről a király azonnal ráismert a feleségére. Odaszaladt hozzá, megölelte, megcsókolta, és arra kérte, hogy térjen vissza hozzá. Már nagyon megbánta, hogy olyan borombán elzavarta őt. A vadásza menten véget ért. Rendelte a király a hintót, borjastul, tehenestül, s vitte haza az ő okos, szép feleségét. Még máig is együtt élnek, ha közben meg nem haltak. Köszönjük szépen! A hatodikából Petrovszky Zoltán. Igen, nincs. Nincs? Jó, köszönjük. Nyolcadikából Nagy Rafaella. Lusta lánynyugó táblája, magyar népmese. Egy legény két szeretőt is tartott, nem tudta sehogy eldönteni, melyiknek kösse be a fejét. Édesanyám asszony, kettő a szeretőm, melyiket válasszam? Édes fiam, az ügyesebbet. Hogy tapasztaljam ki, melyik az ügyes, melyik a lusta? A legközelebb készülsz hozzájuk, kösd be jól az ujjadat, mintha erősen megvágtad volna. Ha kérdezik, hogy mi baja, kérjen rá kovászt a gyúró tábláról, mondja, hogy attól hamarébb meggyógyul. Szombaton este bekötötte a legény az ujját, úgy ment az első lányhoz. Mi bajod van, szívem, szép szerelme, mi baja az ujjadnak? Jaj, nagyon fáj. Mit csináltál vele? Megvágtam a fejszével, egy kis kovász kellene rá, attól meggyógyulna. Tudsz adni a gyúró tábláról? Tudok ám. Szaladt a lány a kamrába, hozott egy rakás kovászt, zsebkendőbe kötötte, a legény zsebébe dugta. Vidd csak haza, használd el, többet is tudok adni, ha ettől nem gyógyulna meg. Hazavitte a legény a kovászt, mutatta az anyjának. Hej, fiam, csóválta a fejét az anya, lusta lány lehet a szeretőd, ha ennyi kovászt hagyott a gyúró tábláján. De ha már próbát tettél az egyikkel, tegyél próbát a másikkal is. Másnap este a másik lányhoz ment a legény. Az is az ujja felől érdeklődött először, összecsapta a kezét. Szívem, szép szerelme, miért kötötted be a kezed? Egy kis kovász kellene rá a gyúró tábláról, attól meggyógyulna. Anyám nem tudott adni. Bement a lány a kamrába, de üres kézzel jött vissza. Hiába kapargatott, egy csepp sincs rajta. Anyám is próbálta, de nem bírt semmit lekaparni. Otthon már várta a legényt az anya. Édes fiam, hoztál-e kovászt? Dehogy hoztam, édesanyám, nem volt a gyúró táblájukon egy mágszemnyi sem. No látod, ez az ügyes, tiszta lány. Ezt elveheted. A legény el is vette az ügyes lányt. A lusta meg azóta is várja a kérőket. Azóta mondják az édesanyák, ha lányuk befejezi a gyúrást. Jól mozd le a táblát, lányom, mert ha jön a legény, kovászt kér az ujjára. Ha tudsz adni, nem veszel, ha nem tudsz adni, elvesz. A 8. B-osztályból Túri Bernadett következik. Hans Christian Andersen, a kisgyufárus lány. Kegyetlen hideg volt, hullott a hó és már sötétedett. Az esztendő utolsó napját mutatta a naptár. A kegyetlen hidegben egy kislány járta az utcákat, hajadon főtt és mezítláb. Amikor elindult hazulról, még volt papucs a lábán, de annak nem sok hasznát vette. Mert a papucs nagy volt, igen nagy, az édesanyja hordta, valamikor. S hogy két arra váltató kocsi elől a járdára ugrott, egyszerre maradt le a lábáról mindkét papucs. Az egyikjel egy suhant szaladt el, azt mondta, majd bölcsőnek használja, megházasodik. A másikat pedig meg sem találta a szegény kislány. Mezítláb járt tehát az utcákat, és kicsi lábát kékre-zöldre csípte a kegyetlen hideg. Rongyos kis kötényét összefogta, egy halomkénes gyufa és egy gyufás katúja zörgött benne.
Egész állónap kinágatta portékáját, de senki nem vett tőle, és még alamizsnát se adott neki senki. Éhesen és a hidegtől reszketve vánszorgott tovább. Szívszakasztó látvány volt szegény. Csillogó hópelyhek tapadtak szépen göndörödő hosszú szőke hajára, de nem is gondolt vele. Az ablakokból ragyogó virágosság és sűrűbb a pompás jó szaga áradt ki, hiszen ünnep volt, szilveszter este. A szegény kis teremtésnek csak ez járt az eszében. Behúzódott egy zubba, egy kiszögelő házsalka mögé, majd maga alá húzta csupasz lábát. Ott még jobban didergett, majd megvette az Isten hidege. De hazamenni nem mert, hiszen egész nap egy garas sem keresett, s az apja biztosan veréssel fogadná. Különben otthon sem jobb. Padlásszobájukban farkasordító hideg van, a tető hasadékainál besüvít a szél, hiába tömték be rongyja, vagy szalmával a nagyobb réseket. Már egészen mennyén beredtek a kis ujjai. De jó lenne egy szál gyufa, csak egyetlen szál. Ha kihúzna egyet a skatujából, oda dörzsölni a falhoz, meggyújtaná, a lángjánál megmelegíthetné a kezét. Végre rászánta magát, s meggyújtott egy szálat. Milyen vidám a sercent, és hogy lobogott a lángja. Fényes volt és meleg. A kislány boldogan tartotta fölébe kezét. Csodálatos láng volt az. A kislány úgy érezte, mintha szép, résztetejű, részcsövű vaskály előtt ülne. Jó volt nézni, ahogy ég. Jól esett melegedni mellette. Már a lábait is kinyújtóztatta, hogy átjárja a meleg. De abban a pillanatban ellobbant a gyufaláng, és nem látszott más, csak a puszta hideg fal. Elővette egy újabb gyufát, s meggyújtotta azt. Odahult a fény a falra, tenyérnyi világosságot vetett rá, s azon a helyen a fal átlátszó lett, mint a tiszta üveg, így a kislány beláthatott a szobába. Hófehér terítővel letakart, nagy asztalát odabent. Közepén csillogó porcelánerények és sültiba illatozott. S ami a legcsodálatosabb volt, a sültiba egyszerre csak kiugrott a tábor, s késsel villával a hátába bukdácsolva indult a kislány felé. De jaj, akkor megint kilobbant a gyufaláng, eltűnt a sűrliba, az asztalok, és a kislány ott ült a hideg házszögeletben, egy gyufacsonkkal a kezében. Újabb gyufát gyújtott, s fényénél gyönyörű szép karácsonyfát látott. Szebbet, ragyogóbbat, mint amit karácsony este a gazdag kereskedő szobájában, amikor beesett az ablakon. Ott ült, és nézte a 100 meg 100 gyertyát az ágak hegyén, a tarka díszecskéket, amiket eddig csak a kirakatban láthatott. Már nyújtotta a kezét, hogy elvegyen egyet, de akkor megint kihúnyt a cseplán, és a sok karácsonyi gyertya lassan a magasba emelkedett. Föl, egészen az égig, s a csupa tündöklő csillag lett belőle. Egyszer csak kivált egy közülük, s ragyogó fénycsíkot hasított maga után a sötét égen. Valaki meghalt, mondta a kislány. Emlékezett rá, hogy nagyanyja az egyetlen, aki jó volt hozzá, és aki már rég meghalt, egyszer azt mondta. Valahányszor lehull egy csillag az égből, egy lélek áll az Isten szín elé. Oda dörzsölt egy újabb gyufát a falhoz, s hirtelen nagy virágosság támadt körülötte. A tiszta fényben ott állt réghalott nagyanyja, s szelíden hívogatóan nézett le kis unokájára. Nagyanyó, kiáltott fel a kislány, nagyanyó, ne hagyj itt! Tudom, hogy eltűnsz, hagyjuk a végigig. Eltűnsz, mint a vaskályha, a sűrűbe meg a karácsonyfa. Nagyanyó, ne hagyj itt! És az falhoz dörzsölt egy egész csomag gyufát. A sok gyufa olyan fényességet árasztott, mintha a nap sütött volna. A nagyanyó még sosem volt, ilyen erős, ilyen szép. Karjára emelte a kislány, s fölemelkedett vele. Föl, oda, ahol nincs betegség, félelem, éhség, oda, ahol csak öröm van és fényesség. A hideg reggelen ott találták a kislányt a hideg házszögeletben. Kipirult arca, mosolygott, de élet már nem volt benne. Megfagyott a csodákkal teli éjszakán. Új esztendő reggelén ott feküdt a kislány. Körülötte egy halom gyufás katuja és sok-sok elég egy gyufaszál. Melegedni akart szegénykje, mondták az emberek. Nem tudta senki, mennyi gyönyörűséget látott, és milyen fényesség vette körül, amikor nagyanyja karján örökre elhagyta ezt a sötét világot. Nagyon szépen köszönjük ezeket a gyönyörű perceket, illetve majdnem órákat, amit szereztetett nekünk.
Némelyik őtök előadása már teljesen művészi színvonalú volt. Köszönjük szépen nektek. Ti most egy kicsit pihenhetek, illetve akinek dolga van, aerobikra kell menni, akkor el lehet, és akkor a zsűri döntésére várunk. Hát körülbelül... Jelenléti évek. Egy 10 perc? Jelenléti évek. Jó, a jelenléti évek meg kérjük, hogy írjátok alá, gyerekek, akiknek sietnie kell, akkor elsőként. És akkor egy 10 perc, negyed óra türelmet kérünk tőletek, addig pihenjetek. Elérkezett a várva várt pillanat, a zsűri meghozta a döntést, izgatottan várjuk, és akkor át is adom Pisti bácsinak. És egész izgalomba értem, mert nagy hibákat vétettünk. Először is elnézéseteket fogom kérni a zsűrinek. Bocsássátok meg, de egy kis szervezési hiba folytán emlékkapokat nem a mai napon fogjuk átadni, tehát ma csak a díjazottak kapnak oklevelet, ugyanis a névsor vége felé vettük észre, hogy kevesebb emléklapunk van, tehát mindenki egységesen holnap fogja megkapni az emléklapot. A díjazottjaink ülhetnek, ők könyvet is és oklevelet is kapnak, de természetesen mindenki fog kapni a mai napról egy emléklapot is. Nagyon hosszú versenyünk volt, nagyon szoros versenyünk volt, de elég egységes volt a véleményünk az itt hallott előadásokról. Én mindig örülök, hogyha itt lehetek köztetek, és tudom, hogy már nagyon izgultok, ezért nem is szaporítom tovább a szót. Először a szavaló versenyt, a versmondást fogjuk értékelni, és először is az 5. osztályos közül Tóth Bera Lívia lett a harmadik. Hajdú harmat lett a másik. Ne csak tőlem fogjátok szeretet, hanem az egész zsűrű természetesen. És Kovács Kinga. Nagyon komoly felhozatával a 5. osztályban, gratulálok, gyönyörűen szavartok, nagyon szép a kiejtésetek, nincs még bennetek a elsősök kemény lazasága, ami aztán később jön. Igen, bocsánat. 6. osztályban a 3. helyezést Kukjár Martin. Kukjár Martin, belevágkozhatod a segítség és segítség. Petrovszky Zoltán lett a második. És Meli Zsuzsi lett a... Hetedik osztály, 3. helyezettje Dankó Marcell. Kicsit túl az állat ítélte a legjobb, pont azért a hazaságról akartam mondani. Nekem szerintem picit jobban áll a mesemondás. De ez csak az én véleményem volt, a többiek oda vannak értetés. Tehát én is csak, amikor mesét hallottam mondani, az nekem sokkal hozzáadódóbb volt. A második helyezett lett Korcsok Kiara. És az első helyezett, aki komolyságával engem kisgyerekkora óta furcsának tartottam ezt a komolyságot, most pedig ez a vicces vers, ez annyira harmonizált, hogy engem teljesen lenyűgözött, illetve a többieket is. Szigeti Virág volt az első. A gyönyörű beszélgetés, ez nagyon jól elhangzott. 7. osztály volt, ugye most, amit mondtam, itt hát kérdezik külön díjat, azt hiszem, hogy nem is... Kell mondanom, nagyon, tehát itt igazából Marcsák Martinnak igen, adtunk egy külön díjat, így a én a Lehet Latinovics kategóriában adnám ezt a díjat. Furcsa volt az énekre, és megmondom őszintén először. Nem tudtam, hogy... Először megértem, hogy végig énekled az egészet. Én ismerem ezt a művet, nekem hiányzott belőle akkor a másik dallam, ami az egészet oldja egy kicsit. Én rávennélek, hogy ezt mondd el egyszer versben, mert ami nekem... Hogy mondjam, először nem tetszett, a végére persze úgy elvarázsolt, csak nagyon elhadartad a szöveges részt a dallassúságához képest. Én tudom, hogy ott azt hiszem pörgősebb is az a
magasabb dallam, amit a köztes verszakokat éneklik. Érdekes volt, azt kell, hogy mondjam. Versmondó verseny volt, nekem fura benne egy picit az ének, én sosem mertem volna, de én úgy gondolom, hogy van benne egy olyan fajta, és ne sértődj meg, de azt nem tudom, másik egy kicsit őrültségnek mondanám, ami a, szó legjobb értelmében. Tehát aki ezt egy szavalóversenyen, egy általánosikában ezt bemeri vállalni, az kell, hogy kapjon egy külön díjat. Szóval egyébként lehetél valaki első is, azt mondom. Tehát ez a dalos verses kategóriában egy külön díj. És a kis összért, az sokat beszéltem. Nyolcadik osztályban hát nagyon nehéz volt rangsorolni, megmondom őszintén, hogy igazából volt kis vita, tehát akár még lehetett volna is. Azonban úgy döntöttünk, hogy mind a ketten nagyon szépen szavaltok, mind a kettőtökben találtunk jobbat is, kevésbé jobbat is, és ezért nem akartunk kettőtök között választani, tehát mind a ketten első díjat fogtok átvenni, mielőtt túlizgolnátok a dolgot. Túri Bernadettet kérném a színpadra és Kovács Dórát. És folytassátok ezt a középiskolában, sokra tudod. Ha minden igaz, akkor áttérünk a... Ja, jó, bocsánat, teljesen azt mondom, jó, igen, bocsánat. Hát ugye egy kisebb társulat áll fel a prózamondója, mindig vallom is, hogy ez egy sokkal nehezebb kategória, de sokatoknak nagyon jól áll, és nagyon jól csináljátok. Kár, hogy Magyarországon, tehát Angliában van egy ilyen divat, hogy hivatásos mesélők vannak. Tehát azt mondom, hogy mi óvodában rengeteget mesélünk, de nyilván mi sem vagyunk színészek, mi sem vagyunk. Én érzem is, sokszor hallom is, visszahallom a saját ritmusomat némelyik versmondásban, de a rossz versmondásokban. Tehát én sem vagyok jó versmondó, én csak gyerekek előtt merek felszabadultan mesét mondani, ha már egy felnőtt, például a váltótársam bentül, akkor már kicsit visszafogottabban ez a gépiesebb mesemondás zajlik. Nehéz felszabadultan mesét mondani szerintem. Érdemes nézni a magyar népmeséket, érdemes hallgatni a régi meselemezeket mesemondóknak, mert nagyon sokat lehet tanulni. Nekem mai napig a fülembe zeng a varjú-dombi mesék, ha emlékeztek, sokan nem szeretik, hogy kicsit sötét, komorabb világú mese, de egy olyan fajta mesemondás van benne, ami csodálatlanható. Tehát én javaslom, hogy nyúljatok ilyen forrásokhoz, itt hallgassatok sok mesét, mert csodálatos dolog. A harmadik helyezett lett Stefani Vivien. Harmadik helyzetet adtunk ki. Kovács szeretettel. Gratulálok. Nagyon kedves megérdezni választottál. A második lett Vaszkó Dóri. És hát van egy... Mindig azt mondtam a kiskora óta, hogy nagyon énekel, és annyira énekel, hogy sokszor bántja a fület, olyan magas regiszterekben képes felmenni a hangjával egy mesélés közben, aztán, ahogy nő, nem tudom, a lányok mutálnak, de ez finomodik, és egyre finomodik, és szerintem nagyon nagy tehetség van benne. Tóth Tamara lett az első. Őrzöm egy mesédet, amit kiskacsát mondott, szerintem középsős korodban. Hát, nem mondom, hogy betegre szoktam röhögni magam rajta, de annyira viccesen adod elő fejből a Rút kiskacsát, hogyha esetleg nincs meg, akkor majd szívesen megvan, jó, rendben. Nagyon aranyos versmondás és mélysére, nem azért röhögök vagy nevetek rajta, hanem mert nagyon aranyosan, nagyon szépen verset vagy meséltem már, akkor is mesírjál. Remélem. Hát akkor köszönjük szépen mindenkinek, hogy eljöttetek, vagy eljöttek erre a rendezvényre, és várunk benneteket jövőre is, vissza lehet jönni a nyolcadikosoknak is nyugodtan mesét, verset hallgatni, akik állalkoznak, azok is kérjenek vissza, és akkor a holnapi napon pedig megkapjátok az emléklapotokat. Annyit kérek, hogy aki még nem írta alá jelenlétének, ezt feltétlenül tegyen meg, jó? És további szép délután. Köszönöm szépen!